Sziasztok! Ez most nagyon spontán videó lesz. De nem csinálom. Na, hát akkor kezdjünk hozzá. Mehet? Igen. Mehet! Bú-la-la-la-la-la. Nagyon spontán ez a videó, és ajánlom, hogy megvegyétek. Evelyn, menjél már innen! Na, Nem lesz szóval, ez annak a lényege, hogy megvegyétek. Jó Akciósan. lenne az arcod. Szóval, ha megviszitek, jó lesz. Ajánlom nektek. Nézzétek szám. Ajánlom nektek. Látsz engem? Így. De nem látod? Igen. Ajánlom nektek. Jobb, ha megveszitek. Mert ajánlom, ha nem veszitek meg. Tudom, hogy hol laktok. Értettük. Szóval, ha nem veszitek meg, én tudom, hol laktok. Én tudom, hol laktok. Értitek? Én spontánan tudom, hogy hol laktak. Értettük? Megértettük? No. Hát akkor mehet. Szóval, ha ajánlhatom, akkor ajánlom nektek. Megvegyétek. Köszönöm szépen. Na. Szóval. Azt ajánlom nektek, hogy spontánban vegyétek meg. Mert most azért van ilyen fejem, mert ilyen szokott lenni a Minecraftban, meg mindenféleségben, meg a híradóban is nem mutassák a fejüket, meg ilyesmi. De most akkor nézzük. Wow! Wow! Hiába mondjuk. Wow! Látod? Ez már pillanat. Wow!